Na sziasztok, ma arra gondoltam, hogy én is kipróbálnám ezt a videó ötletet, azt, hogy piroshoz érek, akkor vége a videónak. Meg megpróbálom azt, hogy meg tudom ezt csinálni, vagy nyerni tudok-e. Szerintem nem, de ezzel megpróbálom. Mindegy, kezdjük is el. Na itt az első kör, kezdjük is. Nem lagolok, kicsit se lagolok. Aha, jó, az piros mondjuk, az baj. Jó. Nyilván megkapjuk először. Na, hogyha beleérjek abba a pirosba. Aha, taunt megy. Szétlagolom az agyamat, nyilván ezt a pályát kell dobni, akkor semmi esélyem. Aha, jó. Dobom minden. Jó, megvan. Jó, jól túljutottunk. Jaj, ezekre vigyázni kell. Nem lagolok, nincs labda, hogy nyilván meg jövök is nem tudtam be egyet csak. Mindegy, megoldjuk, megnyerjük ezt most már. Jó, az hogyha hozzánk ér, megkapom. Na, menjetek már innen. És ott is van, nem tudom, hogy hoztuk vissza utolsó helyre, de megvan, megnyertük. Mindegy, még azt annyit el szeretnék mondani, hogy iratkozzatok fel NXD Benóra, meg ugye rám is, Mester Dávidra, nagyon megköszönnénk. Azt, ja, ennyi igazából. Na. Úristen, ezt a pályát nagyon gyűlölöm. Igazából ebben nincsen túl sok piros, de azért na. Münk hát, de ez anyag számít. Nagyon is kapott. Ez nem számít pirosnak. Jó, továbbítunk. Kicsit laggolok, jó, és azt megvárjuk, mert olyan első vagyok. Jó, most már nem. Őt átfogjuk magunkat. Ó, ezt kivárjuk igazából most neki. Úgyhogy láttam, hogy itt át lehet ugrani egyből. Nem sikerült. Nem trükközök, most már így fogom elrontani. Mindegy, megint bent vagyunk. Ezek meg itt afkolnak. Jól tolják. Mbappé. Mindegy, jól tolják. Csak így tovább. Na, hát itt vagyunk a következő körbe, hát lássa. Úris, meg ezzel nincsen túl sok piros, de hát ez, meg a jumpereket ezeket engedjük el. Én nem szeretem ezt a pályát igazából. Nem azt, hogy Ó, nem ért hozzám gyerekek, most ezt számoljuk be. Nem ért hozzám. Big Mac menü hívogat azért, hogy boldogítsa az életem. Mindegy. És átmunk oda. Mondom, azt akartam mondani, hogy ebbe a pályába igazából nem vagyok jó. Jumbugokat szoktam kapni igazából. Hát ezt most megnyertem? Ennyi idő alatt, ez most mi volt igazából? Hát ezt megnyertem, hogy megnyertük igazából. Ez egy, nem tudom mi volt, botok voltak, vagy nem tudom, hát megnyertük. Igazából, hát, hogy nem gondoltam, hogy megnyerjük, de megnyertük, de igazából ennyi lett volna most a videó. Jó volt igazából, és majd lesznek ennek ilyen további részei, mindegy, sziasztok!